Ha csak órákra is, de élhetem mások életét, akár hősökét is. Valahányszor megkérdezték tőlem, hogy kit tekintek én hősnek, én mindig csak azt tudtam válaszolni, hősök mindazok a hétköznapi emberek, akik odaadással végzik a munkájukat, akik vállalják a kihívásokat, akik felismerik a lehetőségeiket. Nem csak a képességeink tesznek minket különlegessé, de a döntéseink is. A boldogulásért tenni lehet, és tenni is kell. Nem az számít, hogy honnan jövünk, hanem az, hogy merre megyünk tovább. A jövőnk az külön kell, hogy legyen a múltunknál, munkaszorgalom, lelkesedés teszi hozzá. Vannak fontos pillanatok az életben, talán ez is éppen az. Lehet, hogy éppen most valahol megszületik egy ötlet vagy egy gondolat, ami sokak életét jobbá teheti. Hát persze a legjobb ötlet is csak lehetőség marad, ha nem hisznek benne és nem dolgoznak érte. Ez az ország már sokszor megmutatta, hogy az itt élőkben mennyi tehetség és szorgalom van. Most megint ezekre van szükség. Ötletekre, kitartásra, szenvedélyre és bátor döntésekre. Vedd kezedbe a sorsod, élj a lehetőséggel, és merj tenni a céljaidért.